speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Ez a videósorozat a Világgá mentem címet kapta. Fogadjátok kellő nyitottsággal és szeretettel. Köszönöm. Szeretettel köszöntök mindenkit a csatornámon. Mai beszélgető társam Varga Tibor, Joe, ahogy a legtöbben őt ismerik, aki egészen Németországig ment világgá. Ma az ő története következik. Fogadjátok szeretettel! Emlékszel-e arra a pillanatra, amikor ez így megfogalmazódott benned, hogy akkor elég volt, és akkor külföldre fogsz költözni? Konkrétan nem, de tehát ez ilyen húzamosabb idő alatt játszódott le, mert nekem még útlevelem se volt 2018-ig, így magyar állampolgárságom se. De jött egy olyan, 2017 őszén én cukorbeteg lettem, és akkor az akkori munkahelyemet azt fel kellett adnom, mert kellett. És azután úgy kezdődött ez így, mert nekem a baráti körnek a 80%-a az kint dolgozott, és akkor mindig mondták, hogy jöjjek, de mindig azt mondtam, hogy nem. És tehát ez a 17 ősze, mondjuk úgy, amikor ez elkezdődött. Mennyi idő telt el onnantól, hogy ez így megfogalmazódott benned, és a konkrét lépésig, amikor tényleg világgá menté? Hát ugye nekem akkor meg kellett a kettős állampolgárságot csináltatnom, tehát az az időszak. Nekem az, ugye elkezdtem 2018-ba, 2019 áprilisába meglett a kettős állampolgárság, és 2019 május végén akkor már jöttem is ki. Tehát ez cirka egy év, mondjuk úgy. Hogyan kezdtél új életet? Gondolok itt arra, hogy lakás, bútorok, háztartási gépek, hogy volt ebben valami segítséged, de hát ugye említett, hogy a barátok által is kerültél ki Németországba, és hogy akkor ők segítettek a lakást megoldani, vagy hogyan kezdted az új életedet Németországban? Hát az egyik ismerősöm által, ugye, ő előttem kijött egy évvel, és akkor úgy előzőleg is mondta, hogy jöjjek, tud szerezni munkahelyet is, lakást is. És akkor azután, amikor meglett ez a beletindítva a kettős állampolgárság, akkor mondtam neki, hogy jó, jövök. Ő mondta, hogy megoldja a munkalehetőséget, a szállást is. Amikor én kész vagyok, tehát készen állok, akkor szóljak neki, és akkor aztán indulok. Az mindig nagyon jó, hogyha az embernek van segítsége, gyorsabban mennek a dolgok. Tehát akkor már nagyjából el is kezdted a másik témát, hogy a munkalehetőség, munkába állás, bejelentkezés, tehát akkor ebben mindenben kaptál segítséget, és már konkrét munkahelyre érkeztél. Igen, tehát én már konkrét címre jöttem, ahol volt egy szoba, ugye, és munkahely is megvolt. Ismerősök is voltak, tehát nem egy idegen környezetbe jöttem. Mikor ideértem, akkor azután el kellett intézni ugye a papírügyeket, bejelentkezés, és akkor én azután már kezdtem is a munkát, úgyhogy ez így el volt már nekem címítva. Ebből a részből mondjuk könnyebb dolgom volt. Mehetünk a következő kérdésre, nyelvi nehézségek. Voltak-e nyelvi nehézségeid, és ezt hogyan oldottad meg? Igen. Persze, új környezet, és amit a suliban tanultunk, az nem nagyon ragadt rám se. Ugye, amikor mentünk bejelentkezni, szerencsére ott is volt, aki jött és segített. A munkán szerencsére nem sok. Ott
eleve nem sok német van. Ugye van a főnök, és akkor annyi, egy-két munkavezető, de ott is szerencsére van magyar, aki beszél németül, és ha kellett segítség, akkor tolmácsolt, és akkor ezt így meg lehetett oldani. A boltban pedig ugye önkiszolgáló, tehát annyi csőszálló, stb. Amikor mondta az árat, ugye, először a számok, akkor néztem, hogy mit ér ki, kifizettem, vagy kártyával, ugye, és akkor ez is különösebb gond nélkül megoldódott, úgyhogy most már könnyebb, de még azért még van mit csiszolni. Minnyáján így kezdjük, hogy azt gondoljuk, hogy az iskolában valamennyit azért tanultunk, hát aztán akkor szembesülünk ezzel, hogy az szép kevés, mert eleve már az iskolában is rosszul tanítják sok helyen az idegen nyelveket, különösképpen a németet, úgyhogy a kiejtés az köszönő viszonyban sincs azzal, amit az iskolában így hallottunk. Hát nem tudom, hogy ki hogy van ezzel, de nekem ez a tapasztalatom. De az a szerencse, hogy az ember aztán így, ahogy forog a környezetben, elmegy vásárolni, állandóan hallja a német beszédet, a tévét, a rádiót, és hogy így az ember aztán ezen így átsiklik valahogy. Gondolom, hogy te is most már kiigazodsz, és hogy te is azért most már tudsz németül. Igen, megy a német, ugye a munkán is azért most már nem mindig szólnak, hogy jöjjön valaki tolmács meg. Tehát voltam olyan környezetbe, ahol ugye echten németek vannak, és nem mindig jött velem valaki, aki tolmácsoljon. Persze, szerencsére tolerálják a dolgot, és akkor elmondják, elmutogatják. Türelmesek, és akkor nem mindjárt van az, hogy jó van, akkor hagyjuk az egészet a fenébe, és akkor nem szépen megvárják, és akkor... Mert nekem se úgy jönnek mindig a szavak, tehát utólag már tudom, csak ugye ott, amikor mindjárt kell mondani, akkor megpróbálom minél egyszerűbben, és akkor megért, és akkor aztán valahogy eligazodunk. Szerintem jól csinálod, és azt meg biztos tudom, hogy ők ezt értékelik, amikor látják az igyekezetet, úgyhogy nekik azzal nincs problémájuk, hogyha valaki helytelenül beszél, inkább azt láttam, hogy azzal van problémájuk, hogyha valaki teljesen elzárkózik a német nyelv tanulásától, úgyhogy azt biztos vagyok benne, meg hát tudom tapasztalatból, hogy egyébként mi is így kezdtük, és még mindig van nekünk is mit tanulni, de szerintem ez évek alatt még az embernek ez így fog még rakodni, meg fog még ez így kitisztulni, de az a lényeg, hogy az ember igyekszik és tanulja a nyelvet, és hát akar beilleszkedni. Szerintem, aki még most indul, vagy gondolkodik rajta, hogy menjen el, mindenképp tanuljon azért annak az országnak a nyelvén, ahová igyekszik, vagy ahová szeretne kiköltözni, de ne féljen az idegentől, és ne féljen az ismeretlentől, vagy segíteni fogják az ott élők, akik tökéletesen beszélik azt a nyelvet. Nos, milyen papírok és dokumentumok kellettek, és hova kellett menni bejelentkezni? Kellett a lakcímbejelentő, ugye, hogy hol lakok, akkor kellett ez a magyar igazolvány, és hát mentünk a városházára, és azt hiszem, hogy így körülbelül ennyi is volt, tehát nem kellett ilyen különösebb papír, mármint az itt tartózkodáshoz. Azután a munkahelyre, ott is azt hiszem, hogy ezek a papírok kellettek, tehát különösebb utánjárás nem volt, és úgyhogy szerintem ez is könnyen ment. Könnyebben, mint otthon, mondjuk. Igen, azt tudom én is, hogy sokkal könnyebb az ügyintézés, mint otthon volt, valaha is volt, vagy lesz. Anyakönyvi kivonat esetleg kellett-e? Mert hogyha igen, akkor azt is mondjuk el, mert mondjuk nekünk kellett Belgiumban, ráadásul nemzetközi, de ezt otthon helyileg könnyű megoldani, mert tudnak adni nemzetközi anyakönyvi kivonatot, nektek kellett-e ez ott Németországban? Nem emlékszek, hogy kellett volna, mert még ugye a kettős állampolgárságról, amit kaptam, még papírt azt is külön hoztam, de nem kellett. Tehát látták, hogy uniós papírom van, és akkor ők aztán ezt elkönyvelték, és azután úgy simán ment a dolog.
Nagyszerű. Következő kérdésem az, hogy a fizetések milyenek, árak, lehet-e félretenni, mennyi a kiadás, mennyi a rezsi, és hogy tudsz ebből egy kicsit takarékoskodni, nem kell árakat mondani, csak hogyha így körülírnád, hogy mégis legyen valami elképzelése azoknak, akik nem tudják, vagy akiket érdekel. Egyedül vagyok kint, tehát egyedül élek. Hát úgy mondom, hogy a fizetésemnek a nagy százalékát azt a lakás, illetve a szobal, tehát 30%-át azt úgy elviszi. És akkor azután van adó, ugye, autóra, mert autó is kell a munkába járáshoz, mert az ilyen 20 kilométer is összeköttetés, tehát ilyen busszal, vonattal eléggé körülményes. És plusz még ugye eszik az ember, tehát haja. Lehet félretenni, de nem olyan nagyon sokat. És még hogyha jön külön be valami, például autó szerelés, vagy valami, akkor azért a félretett összeget azt úgy megcsappan. Könnyebb, mint otthon, de azért itt is így nekem, mint egyedülállónak nehezebb, mert hogyha mondjuk vannak ketten, vagy család és gyerekek, akkor ott jobban be lehet osztani, így egy kicsit nehezebb. Nekem legalábbis az én munkakörömben, de hogyha ugye persze vannak jobb munka lehetőségek, de nem azt mondom, hogy panaszkodom, de azért oda kell figyelni, tehát nem lehet úgy két marékkal szúrni a pénzt, mert most kint van az ember Németországban, és akkor tehát nincs itt se kolbászból a kerítés, úgyhogy okosan kell csinálni, és akkor úgy el lehet, tehát nem kell azon gondoskodnom, hogy akkor most mit teszek holnap, de azért. Tehát oda kell figyelni, hogy mit csinál az ember, és akkor úgy be lehet osztani. És hát ja, kicsit lehet is félretenni. Köszönöm, hogy ezt így elmondtad. A következő kérdésem az, hogy a munkahelyi viszonyok, tehát hogy látsz-e különbséget az otthoni és a németországi munkahelyi viszonyok között, hogy miben látod a különbséget. Pozitív, negatív dolgok is érdekelnek, nem csak az, hogy a jó dolgokat mondjuk el, hogyha esetleg tapasztaltál valami negatívumot, akkor arra is kíváncsi vagyok. Én egy üzletláncban dolgozok, tehát abból a részből jó, hogy bemegyek, ugye két műszakban dolgozok, délelőtt délután, bemegyek, becsipogok, onnantól számolják az órát. A 8 óra alatt van 2 szünet, ezt nem fizetik, tehát le kell dolgozni, úgymond. És aztán, amikor megyek haza, kicsipogok, és akkor szabad. Általában a hétvégék is szabadok, ha van túlóra, ezt is elszámolják centre pontosan. Ha van külön kérés, jön a munkavezető, megkérdezi, és ha azt mondom, hogy nem, tehát nyugodtan mondhatom azt, hogy nem, akkor azt mondja, alles klar, tehát minden rendben, és akkor kész. Nincs az, hogy most elkezd, nem tudom, anyázni, vagy valami. Ebből a részből jó, Németországban nincs norma. Tehát nem jön, a főnök is mondja, hogy még, mert miért nem csináltál ennyit, miért nem teljesíted ezt-azt, nincs. Persze szólhatnak, de azt is úgy finoman, tehát mondja, hogy kicsit esetleg, ha lehetne, de abszolút toleránsok ebből a részből is. Én nem tudok rosszat mondani, tehát mindenhol kell dolgozni, és ünnepek, tehát ha ünnep, azt is fizetik, jól megfizetik. A szombat-vasárnap túlórának számolják, és plusz még a vasárnapot, az is 100-150%-ba, tehát ezzel sincs gond. Én rosszat úgy nem tudok mondani, úgyhogy ebből a részből azt mondom, hogy jó.
Köszönöm, hogy ezt így őszintén elmondtad. Mindig meg szoktam kérdezni a beszélgető partnereimtől, hogy tapasztalnak-e valami negatívumot is, mert szívesen meghallgatom azt is, mert nem szeretnék egy olyan képet sugallni, hogy csak a külföldöt csak fényezzük, és hogy igazából itt nagyon sok rossz dolog történik, csak nem akarunk róla beszélni. De ez nem így van tényleg, csak mégis vannak, akik ezt gondolják, és hát nekik szeretném egy picit ezt így megmutatni, hogy nem kell a külföldi életről olyan rossz dolgokat feltételezni, mert ez nincs így. És igen, ez nagyon nagy dolog, hogy az embert emberszámba veszik, és hogy nem vagyunk megalázva, nem vagyunk lenézve, nincs senki lealacsonyítva, és ez nagyon-nagyon fontos szerintem. Azt szeretném még kérdezni, hogy a barátkozás szerinted mennyire lehetséges a németekkel? Hát a saját szemszögemből, ha az ember nem úgy beszél németül, akkor hát kicsit nehezebb. De szintén az én környezetemben elég sok falubéli van, ismerős van, és hát inkább velük járunk össze. Most, tehát így a szomszédok, tehát németek, nem vagyunk velük rosszban, de tehát annyi, ha meglátjuk a kertben, hogyha rendezik a kertet, vagy az utcán köszönünk, és tehát körülbelül annyi. A munkahelyen ott is, akik vannak németek, de az is ilyen munkahelyi viszony, pár szó, és akkor úgy annyi. Persze nem zárkóznak el, mert szoktam kirándulni, szoktunk így sokat ide-oda megyünk, és hogyha jönnek szembe, vagy találkozunk velük, vagy volt, hogy például fotóztam is ilyen üveggömböt, így leraktam, és akkor oda jöttek, megkérdezték, hogy ők készíthetnek ők is fotót, és akkor tehát ilyen közvetlenek, amikor beszélek, ugye egyből hallják, hogy nem német vagyok, de ugyanúgy türelmesen megvárják, hogy mit szeretnék mondani, és akkor tehát nincs velük gond szerintem, úgyhogy ez is egy pozitív. Szerintem is egy pozitív dolog mindenképpen. Furcsa szokások. Tudsz-e valamilyen olyan furcsa szokásokról, amit szívesen megosztanál velünk is a nézőinkkel? Nagyon furcsa szokás nem tudok, mert hát jó, kis falu, 1600 lakosú település, de itt nem vettem észre olyan különösebb dolgot. Esetleg annyi egyik ismerősöm mondta épp majál is, tehát május 1 volt, hogy az ő innen egy 10 kilométerre laknak, hogy hát most gyerekek voltak valószínű ott, hogy az autókat WC papírral körbe tekerik, de ő se tudta, hogy ez miért, és aztán amikor mentünk arra, és látta, nézd meg ott az autó, és körbe van tekeredve, de hogy ezt miért csinálják, ezt nem tudom. Talán ez az, ami számomra úgy furcsa. Igen, ez tényleg furcsa, én ezt még nem is hallottam. Más ünnep kapcsán hallottam ilyesmit, hogy ellopkodják egymás lábtörlőit, kicserélik, de ezt azt hiszem Halloweenkor csinálják ezeket az ilyen kis gonoszságokat, de erről a vécepapír betekerős dologról majd megkérdezem a német barátnőmet, mert nem tudom, hogy ezt most hallottam először, ez nekem is nagyon érdekes, és új információ. Köszönöm, hogy ezt megosztottad velünk. Egészségbiztosítás, hogy egy kicsit komolyabb témára is kanyarodjunk. Mit tapasztaltál, hogy azt úgy tudom, hogy az egészségbiztosítást a fizetésekből egyből levonják, nem is keveset, de hogy mit tapasztaltál ezen kívül, hogy kell-e még valamit fizetni, hogyha mész az orvoshoz, vagy hogy működik ez a rendszer Németországban? Igen, tehát nekem olyan cukorbetegségemből adódóan elég sűrűn megyek orvoshoz is, kórházba is, és például a kórházi tartózkodás az úgy van, hogy annyit kell fizetni, napi 10 euró, azt kell, de ez a, mondjuk úgy az ellátás, ugye a reggel, ebéd, vacsora, azon kívül a gyógyszereket, amit kapok, azt úgy nem kell, jó, tehát ilyen inzulinra is, de minimális összegeket, ilyen 5-10 euró,
ha mentővíz, akkor azt is kell fizetni. De amúgy mást nem, orvoshoz, hogyha megyek, azt se nem kell, vagy hogyha például ilyen eszközöket, orvosi eszközöket, például CT vagy ilyesmi, azt se kell, és nem kell rá várni. Például, tehát volt nekem is az, hogy kellett egy CT, és akkor másnap reggelre, tehát este nem mentem a kórházba, másnap reggelre már megvolt, hogy megyek, megvolt az időpont, és el volt rendezve. Tehát nincs amúgy ilyen különösebb, hogy jó terminek vannak, mert ő itt is eléggé terhelt az egészségügy, de tehát nem kell hónapokat várni. Azt mondom, hogy egy-két nap, három, de egy hét alatt megoldódik a dolog, úgyhogy ez is egy nagy pozitív dolog, és elég sok pénzt begyűjtenek, így a kórházak is azért elég jól felszereltek, tehát nincs ezzel se gond. Igen, erről én is csak pozitívan tudnék nyilatkozni, de hát most veled beszélgetünk, és a te véleményed számít. Mit adott neked a külföldi élet? Elég sok minden. Gondolkoztam már ezen, hogy ugye otthon is, akik mondják, hogy mert így a német, meg úgy, hogy mindenkinek egy kicsit minimum egy fél évet el kellene jönni ki, és akkor, hogy meglássa az itteni látásmódot, az itteni nézetet, mert, hogy is mondjam, az otthoni emberek úgy elfásulnak, vagy nem is tudom, hogy úgy bele, nem azt mondom, hogy beletörődnek, jó, persze lehet mondani, hogy az itteni helyzet más, de az emberek hozzáállása is más. Tehát példa, ugye említettem már, hogy szeretek kirándulni, esik az eső, esik. Tehát nem az, hogy csöpörög, esik az eső, a két éves kisgyerek megy a szülőkkel kint, rajta esőkabát, kis csizma, mennek otthon, ha esik az eső, bent az emberek, jó, nem egy ki meggázol, tehát nem, itt teljesen más az embereknek a hozzáállása is, meg a, és ez egy ilyen, egy pozitív löketet adott, és persze a táj, az is a természet, én közel állok a természethez, meg a természet is közel áll hozzám, ez is egy nagy pozitív, és a lehetőség, tehát, hogy az emberek segítik, tehát, hogy mondjam, segítik a másikat, hogyha akarsz valamit, elképzeltél valamit, akkor nagyon otthon, nagyon kevés az ember, aki melléd áll, és még kevesebb az, aki esetleg segít is. Itt pedig az, hogyha elképzeltél valamit, akkor tényleg ösztönöznek, és segítenek is, hogy próbáld megvalósítani az elképzeléseidet, és ez más. Sokkal, sokkal másabb, mint otthon. Igen, ezt mi is tapasztaltuk, és tényleg sokkal pozitívabban állnak mindenhez. Nem is nagyon félnek semmitől, én azt tapasztaltam, hogy így, ahogy te is mondod, hogy igen, ha te most mondasz valamit, és akkor tényleg bátorítanak, és nincs az, hogy nincsenek kétségeik, hogy jaj, hagyjad, meg mit tudom én, hanem ja, te azt szeretnéd, hova örülnek neki, és akkor tényleg bátorítanak. Ez tényleg így van. Nekünk is vannak németországi barátaink, és tényleg ilyenek, ahogy te is leírtad, hogy nagyon pozitívak, és bátorítanak, és lendületet adnak. Jó köztük lenni, mert az ember tényleg kap egy másmilyen látásmódot, és látja, hogy hopp, ezt így is lehet. Van-e honvágyad? Annyira nincs. Olyankor szokott lenni, ugye amikor elmegyek haza, és aztán amikor jövök vissza, de azt mondom egy hét, és akkor ugye az ember belerázódik. Most is, tehát nem sokára megyek haza, de az elejében volt, hogy számoltam vissza, hogy hú, még egy hónap, meg így is, akkor nem soká otthon leszek. Egy hét múlva megyek, és tehát annyira nem érzem azt, hogy most jó, persze, mindenhol jó, de legjobb otthon, de valahogy így ennyi év után kicsit már ez is az otthonom, és úgy, mert ugye itt élek, itt dolgozok, és úgy
Nem tudom. Néha jön, ugye, mert voltak olyan, például a Majál is, ugye, volt nem régiben, és akkor beszélgettünk így a többiekkel, az otthoniakkal, és akkor mondták, hogy de jó lenne, akkor így visszaemlékeztem, és hogy persze, milyen volt régen. De aztán úgy, ugye ez így lecseng, és akkor aztán visszaszökken az ember a mindennapokba, és akkor úgy annyira, tehát azt mondom, hogy annyira nincs. Igen, a május elsőjei emlékek azok élesen élnek mindnyájunkban, és tényleg néha jó lenne visszacsöppenni, de szerintem, de ez csak az én véleményem, hogyha ott élnénk, akkor se biztos, hogy az már úgy lenne. Mindenkinek már van családja, vagy a legtöbbüknek, és mindenki valahogy egy picit változott, és mindenkinek egy kicsit más irányt vett az élete, úgyhogy nem vagyok benne biztos, hogy ez ugyanúgy tudna folytatódni, ahol abba hagytuk. Hát igen, biztos, hogy nem, mert... Igen, hát felnőttünk, és akkor vannak kötelezettségek, vannak már felelősségek, és akkor más. Meg azóta a világ is változott. Hát ott is régen kimentünk az erdőbe, napokat töltöttünk most már nem. A mai fiatalok nem is tudom elképzelni, hogy úgy kimennének 3-4-5 napra, tehát nem hinném. Minden esetre mindig szép emlékek maradnak, az biztos. Megfordult-e a fejedben a hazaköltözés? Igen. Tehát az előbb beszéltem, a honvágyról nincs, de a másik dolog az, hogy itt egy szobában vagyok, egy közös albérletben, és tehát nincs az a... Tehát valahol hiányzik az otthoni. Ugye otthon van házam, otthon van édesanyám is. Egyszer azért haza kellene mennem. Nem tudom, mert amikor kijöttem, illetve terveztem, hogy kijövök, akkor 2-3 év. Annyit mondtam, hogy annyit leszek. 2 hét múlva lesz 5 éve, hogy itt vagyok. Nem tudom még, hogy meddig maradok. És a másik pedig az, hogyha hazamegyek, az nem azt jelenti, hogy otthon is maradok. Mert nem tudom, lehet, hogy aztán egyszer majd megunom, és lehet, hogy kijövök megint. Nem biztos, hogy ilyen messzire, mert francia határtól 10 kilométer, tehát a Németországnak ez a nyugati, de attól nem zárkózom el, hogy ha haza is megyek, akkor ne jöjjek ki, vagy legalább valahova a külföldre. De igen, lehet, hogy majd egyszer. Lehet, hogy nem is olyan sokára. Majd hazamegyek. Akárhogy is döntesz, mind a kettőhöz nagyon sok szerencsét kívánunk neked. Van még egy utolsó kérdésem, mégpedig az, hogy megbántad-e. Mármint az, hogy kijöttem? Nem, abszolút nem. Tehát nem. Nekem nagyon sok újat adott élménnyel teli. És tehát nekem főleg az, hogy tehát soha nem gondoltam volna. Tehát, hogyha valaki 10 évvel ezelőtt például, valaki azt mondja nekem, hogy úgy, hogy ugye említettem, hogy útlevelem se volt, hogy én majd kijövök Németországba, akár csak kijövök valamiért, mondjuk, mint turista, nem az, hogy még majd itt dolgozok. Én azt mondtam volna, hogy te hülye vagy, vagy nem tudom. És akkor aztán pedig itt vagyok, és dolgozok. Nem, abszolút nem. Sőt, ha így vissza lehetne menni, akkor lehet, hogy hamarabb. Lehet, hogy legalább még egy 5 évvel hamarabb biztos, hogy kijöttem volna így utólag már visszatekintve. Nem, abszolút nem. Nem bántam meg. Sőt, örülök is neki, hogy megléptem akkor ezt, és nekem adott egy nagy pozitív dolgot adott. Jó, nagyon szépen köszönöm neked ezt a beszélgetést. Én is és a férjem is minden jót kívánunk neked a továbbiakban, legfőképp jó egészséget, és hogy minden sikerüljön az életben úgy, ahogy eltervezted. Köszönöm, hogy velem tartottatok ma is. Hogyha tetszett nektek ez a videó, akkor jutalmazzátok egy lájkkal, és hogyha szeretnétek ehhez hasonló tartalmakat látni, akkor iratkozzatok fel, amit itt lent megtehettek. Köszönöm szépen még egyszer. Sziasztok!